Tisztelt kollégák, nagy megtiszteltetés és öröm most itt lenni egy olyan szakmai fórumon, amely napjaink egyik legfontosabb társadalmi és gazdasági kérdését, a felnőttkori tanulást és annak jelentőségét állítja a fókuszba. Farkas Éva vagyok, és az előadásomban azt szeretném bemutatni röviden, hogy egy-egy jellemző és meghatározó fordulópontot és momentumot kiemelve, milyen utat járt be a felnőtt képzés az elmúlt 35 évben, és ennek a fejlődési útnak az alapján milyen tanulságokat tudunk megfogalmazni, és milyen lehetséges perspektívákat lehet felvázolni. A 3,5 évtizedes időszakot tematikailag 4 nagy korszakra lehet tagolni. Az első korszak a rendszerváltás utáni évtized, az 1990-től 2000-ig terjedő időszak. Ebben az évben a politikai rendszerváltást követő gazdasági és társadalmi rendszerváltozás és annak következményei, a piacgazdaságra való áttérés, a gazdasági szerkezetváltás, a tömeges munkanélküliség alapvetően meghatározta az oktatáspolitikai intézkedéseket is. A foglalkoztatási gondok enyhítése érdekében az aktív korúak munkaerőpiacról történő kivonása mesterséges eszközökkel, egyrészről a társadalombiztosítási ellátások kiszélesítésével és a fiatalok oktatásban töltött idejének meghosszabbításával, nevezetesen a tankötelezettségi kor 16 évről 18 évre emelkedésével, a szakmatanulás tankötelezettségi kor utánra helyezésével, és a nappali tagozatos képzés és 2 szakképesítés megszerzésének 23 éves korig történő ingyenessé tételével történt. Ez akkor a válság kezelésének megoldásaként átmenetileg jó eszköznek bizonyult, de a munkanélküliség és az inaktivitás állandósult, és ez egyértelműen kedvezőtlen folyamatokat indított el. Az 1993-as év jelentős mérföldkő volt az oktatáspolitikában. Megszűnt az oktatás állami monopóliuma, és a rendszerváltást követően újra szabályozásra kerültek az oktatási alrendszerek, most már szektorálisan, így önálló törvénye lett a köznevelésnek, a szakképzésnek és a felsőoktatásnak is. Ebben az időszakban a felnőtt képzést még nem ítélték meg olyan társadalmi fontosságúnak, mint a közoktatást, felsőoktatást, szakképzést, ezért ennek a szektornak a szabályozása majdnem egy évtizedet késett az említett jogszabályok megalkotásához képest. Ugyanakkor a magyar szakképzés első önálló törvénye, amely kimondta az első szakma megszerzéséhez kapcsolódó állami garanciák fontosságát, szabályozta az iskola rendszeren kívüli szakképzést is, és az OKJ, azaz az Országos Képzési Jegyzék, amely országos érvényű és egységes struktúrába rendezte az állam által elismert szakképesítéseket, kiterjedt az iskola rendszeren kívüli képzésre is. A képzési piac liberalizálódásával teret nyert az iskola rendszeren kívüli képzés, és profitorientált vállalkozások jöttek létre, ugyanakkor állami feladat volt a munkanélküliekkel való foglalkozás, és az 1991 és 97 között világbanki támogatással létrejött regionális munkaerőfejlesztő és képző központok, a keresletvezérelt képzési modell, a DKUM munkakörelemzésre építő módszertan és a jelentős tudásbázis megosztásával jelentős segítséget nyújtott ehhez a feladathoz. Az iskolarendszeren kívüli felnőttképzés szabályozására első ízben 1997-ben került sor, amely szabályozás már akkor bevezette a képzési program készítésének a kötelezettségét. Az 1998-as kormányprogramban pedig megjelent a törvényi szabályozás igénye. A következő nagy korszak a 2001 és 2012 közötti évtized,
amelyről lehet, hogy akkor nem így gondolkodtunk, de visszatekintve egyértelműen a felnőttképzés aranykorának tekinthető, mert a felnőttképzés törvényi szintre emelkedése és az Európai Uniós csatlakozással járó innovációk inspiráló dinamikát hoztak a felnőttképzési rendszerbe. A 2001 évi 101-es első felnőttképzési törvény előkészítése 3 évig folyt. A folyamatra jelentős hatással volt az 1997-es hamburgi felnőttoktatási világkonferencia, amelyen 8 tagú magyar kormánydelegáció vett részt, és itt csak zárójelbe jegyzem meg, hogy a legutóbbi, a 2022-es felnőttoktatási világkonferencián, amely Marrakesben volt, Magyarország sajnos nem képviseltette magát. Tehát a hamburgi konferencia tapasztalatai szemléletformáló hatást gyakoroltak a hazai szakemberekre, és ezt követően indult meg a magyarországi felnőttképzési törvény előkészítése, amely az európai folyamatokhoz való igazodás szándékát is tükrözte. Az első felnőttképzési törvény az intézmény és programakkreditáció bevezetésével Európában is az elsők között teremtette meg a felnőttképzés minőségbiztosítását, amely mára sajnos már csak adminisztratív lépésként van jelen a felnőtt képzésben, és a képzések tényleges minőségét megragadó indikátorok hiányában érdemi hatása nincs a képzések minőségére. Ebben az időszakban több csatornás finanszírozási rendszer alakult ki, és jelentős volt a felnőttképzési aktivitás, amely 2011-re elérte az évi 700 000 főt. Az Európai Uniós csatlakozás jelentős hatással volt a magyar oktatáspolitikai folyamatokra is. Magyarország 2004-ben csatlakozott az Európai Unióhoz, 84%-os volt a csatlakozás támogatottsága, és ezzel együtt jelentős finanszírozási források nyíltak meg Magyarország számára, és jelentős modernizációs folyamatok indultak el. 2005-ben alkották meg az első magyar stratégiát az egész életen át tartó tanulásról, 2007 és 2013 közötti időszakra. 2006-ban bevezették a moduláris és kompetencia alapú szakképzést, foglalkozásprofilok, modultérképek készültek, DKUM munkakörelemzésre alapulva, új képesítési követelmények jelentek meg, és a térségi integrált szakképző központokba szervezték a szakképzést. 2006 a felsőoktatás szempontjából is jelentős év volt, hiszen ekkor vezették be az úgynevezett kétciklusú Bologna rendszerű képzési szerkezetet a felsőoktatásban, és ennek hatására egy jelentős expanzió indult meg a felsőoktatásban. Fontos megjegyezni, hogy 2007-től Magyarország számára is megnyílt a lehetőség az Európai Uniós mobilitási és stratégiai partnerségi programokban való részvételre. 2007 és 2013 között ezt a Grundtvig program jelentette, majd 2014-től ezt az Erasmus Plus program váltotta fel, amely jelenleg is fut, és lehetőséget ad a felnőttkori tanulás szektorában működő felnőttképzési szakembereknek, illetve tanulóknak arra, hogy mobilitási programokba vegyenek részt, csereprogramokba, stratégiai partnerségi programokban vegyenek részt. A 2007 és 2013 közötti időszakra érvényes egész életen át tartó tanulásról szóló stratégiából néhány gondolatot emeltem ki, zöld színnel jelöltem azokat, amelyek megvalósultak. Ilyen volt például a modul és a kreditrendszer kidolgozása, a pénzügyi stratégia kidolgozása, ebben az időszakban például személyi jövedelemadó kedvezményt is igénybe lehetett venni, hogyha valaki felnőtt korában tanult, bevezetésre került az országos képzési jegyzék, amely modul és kompetencia alapú képzési követelményeket tett lehetővé, és a tanulás térségi feltételeinek megteremtése a térségi integrált szakképzőközpontok bevezetésével megvalósult.
Lilával jelöltem azokat a célkitűzéseket, amely sem akkor, sem a mai napig nem valósultak meg. Ilyen például egy felnőttképzési adattár létrehozása, a kompetenciakártya és az egyéni képzési számla bevezetése, és amely talán a legfontosabb, egy olyan indikátorrendszer kidolgozása, amely a felnőttképzés minőségét és eredményességét ténylegesen tudja mérni. És szintén fontos lenne ma is, hogy az intézkedések és az érdekelt felek közötti összhang és párbeszéd mindennapos legyen, és ez megteremtődjön. A 2006 előtti felsőoktatási struktúrában nem volt jelen a felnőtt képzéssel foglalkozó szakemberek célirányos képzésére irányuló önálló szak. A korábbi művelődésszervező, humánszervező, művelődési és felnőttképzési menedzser szakokon csak andragógiai stúdiumokról lehetett beszélni. Így a szakma nagy örömmel fogadta, hogy 2006-ban andragógia alapszak létesült, amelyet 2008-ban az andragógia mesterszak és az andragógus tanár mesterszak követett. A szakalapítások széles szakmai összefogásra épültek, és ebben a folyamatban elévülhetetlen szerepe van Koltai Dénes professzor úrnak. Ugyanakkor a felsőoktatási környezet nem kedvezett sajnos a felnőttképzési szakemberképzésnek, és a terület nagy veszteségeket szenvedett el a felsőoktatás 2015 évi átalakítása során, amikor is más idézőjelben feleslegesnek ítélt szakokkal együtt sor került a szakma és a szakemberképzés történetében példátlan intézkedésre, nevezetesen az andragógia alapszak és az andragógus tanár mesterszak megszüntetésére. Ez megpecsételte a Pécsi Tudományegyetem felnőttképzési és emberi erőforrás fejlesztési karának sorsát is, amely szintén megszűnt a megszületésének 10. évfordulóján 2015-ben. Ez a kar volt az egyetlen, ami nevében is viselte a felnőttképzést. Ebben az időszakban felnőttképzési kutatások indultak állami megrendelésre, folyóirat működött, előzetes tudásmérőrendszer került kidolgozásra informatikai háttérrel, és nagyon jelentős módszertani kiadványok készültek, ekkor még volt igény a módszertani fejlődésre is. A következő korszak a 2013 és 2019 közötti időszak. Ebben az időszakban jelentős oktatáspolitikai változások történtek. 2011-ben újra szabályozásra került valamennyi oktatási alrendszer, új köznevelési, új szakképzési és új felsőoktatási törvény született. 2013-ban pedig újra szabályozták a felnőtt képzést is. Az új törvény alapvetően átalakította a felnőttképzés korábbi rendszerét, megszűnt a felnőttkori tanulás egysége, mert csak az államilag elismert szakképesítés megszerzésére irányuló képzések és az állami vagy Európai Uniós finanszírozással támogatott képzések tartoztak a törvény hatálya alá, a többi képzés szabadpiaci szolgáltatásként volt nyújtható. Jelentős centralizációs folyamatok indultak el. Önmagában egyébként nem a centralizációval van a probléma, mert vannak jól működő centralizált oktatási rendszerek, hanem a szakmai autonómia hiányával van igazából a probléma. Ebben az időszakban jellemzően a forrás vezéreltség jellemzi a felnőtt képzést, állami megrendelésre indulnak képzések, ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen az állam a legnagyobb megrendelője a felnőttképzésnek, és valódi felnőttképzési piacról tulajdonképpen nem beszélhetünk, és a képzések jellemzően Európai Uniós forrásból finanszírozottak. Sajnos megszűntek a kutatások, megszűnt a felnőttképzés folyóirat, 2016-ban, ahogy említettem, megszűnt a felsőoktatási szakemberképzésnek jelentős része, és korlátozottá vált a tanulási hozzáférés és az esélyegyenlőség.
A negyedik korszak a 2020 utáni időszak, amikor is a szakképzés és a felnőttképzés is újra szabályozásra kerül ismét, és a felnőttképzés jelentősen alárendelődik a szakképzésnek. A felnőttképzés és szakképzés 2020-as újraszabályozása tehát a szakképzési struktúrába integrálja a felnőttképzés jelentős részét. Az új állami szabályozás az állami intézményrendszer felé tereli a felnőttképzést, és jelentősen szűkül a piaci szereplők mozgástere. Ugyanakkor a felnőttek számára nagyon pozitív, hogy két államilag elismert szakma és egy államilag elismert szakképesítés ingyenes, és képzési hitelt is fel lehet venni a képzési költségek fedezésére. Ugyanakkor a felnőtt képzésre fordítható uniós források jelentősen csökkentek, és a fennmaradó források csupán szűk, privilegizált képzői kör számára elérhetőek. Pozitívumként említhető, hogy jelentős digitális oktatási infrastruktúra fejlesztés történt, a felnőttképzési adatszolgáltatási rendszer, pályakövetési rendszer, munkaerőpiaci előrejelző rendszer, digitális oktatási anyakönyv fejlesztését lehet itt kiemelni. Ezen információk, amelyek ezekből az adatbázisokból rendelkezésre állnak, vagy állhatnak, kiegészítve a foglalkoztatási adatokkal alkalmasak lehetnének a képzések és képzők eredményességét mérő indikátorok kialakítására. A problémát azt jelenti, hogy ezek az adatok egyenlőre a széles kutatói és szakmai közösség számára nem állnak rendelkezésre. Pedig az adatok rendszeres elemzése lehetővé tenni a monitoring adatokon alapuló stratégiaalkotást és szakpolitikai döntéshozatalt, a felnőttek és a munkáltatók a megfelelő és megbízható információk birtokában tudatosabban hozhatnák meg a felnőttképzéssel kapcsolatos döntéseiket, a képzőintézmények képzési kínálatukkal jobban tudnának igazodni a felnőttek és a munkaerőpiac igényeihez, a kutatók számára pedig gazdag elemzésekre adnak lehetőséget, vagy adnának lehetőséget. A felnőtt képzésben való részvétel részletes adatai azonban kizárólag az állami szervek számára hozzáférhetőek jelenleg. A képzések jellegéről, időtartalmáról, finanszírozási forrásairól, minőségéről nem állnak rendelkezésre nyilvánosan elérhető információk, a képzők, a potenciális tanulók és más érdekelt felek csupán összesített statisztikákat ismerhetnek meg, amelyek mélyebb elemzést sajnos nem tesznek lehetővé. Szintén pozitívumként említhető a mikrotanúsítvány bevezetése, ugyanakkor az implementáció egyenlőre nem garantálja a minőséget, és világos szakpolitikai cél hiányában a haszna is nehezen megragadható, és kidolgozásra került az egyéni tanulási számla koncepciója is. A felnőttkori tanulásban való részvétel élénkült az elmúlt időszakban, látványosabb növekedést mutat az Európai Bizottság által végzett felnőttképzési felmérés, amely szerint 2022-ben a magyar felnőttek 62,4%-a vett részt formális vagy nem formális tanulásban, amivel Magyarország az európai élvonalba került, és csak Svédországban és Hollandiában magasabb a részvétel, és ezzel tulajdonképpen Magyarország már túl is teljesítette a 2030-ra kitűzött 60%-os célértéket. Azt fontos megjegyezni, hogy Magyarországon a képzések átlagos időtartalma jóval alacsonyabb az Európai Uniós átlagtól, a nem formális képzéseké mindössze 40 óra, az Európai Uniós átlag 84 óra, de ettől a 40 órától jelentősen alacsonyabb óraszámú képzések is előfordulnak, például a képzési kínálatban 3 órás online mikrotanúsítványt adó képzés is megtalálható. Elgondolkodtató mindenképpen ezeknek a képzéseknek a kompetenciafejlesztő hatása. A magas részvételi arány ellenére
paradox helyzet rajzolódik ki, ugyanis miközben a részvételi arányok nőnek és a végzettségi szint emelkedik, a felnőttek információfeldolgozási készségei romlanak. Ez együtt jár a munkaerő termelékenységének alacsony szintjével és Magyarország innovációs hatékonyságának csökkenésével, ami arra utal, hogy a tanulásban való részvétel mennyiségi növekedése önmagában nem biztosítja a gazdasági és társadalmi alkalmazkodó képesség javulását. Külön figyelmet érdemel, hogy a 16-24 éves korosztály teljesítménye egyik készségterületen sem jobb az idősebb korosztályokénál. Szövegértésben és adaptív probléma megoldásban a 25-34 évesek teljesítettek a legjobban, őket szövegértésben a 35-44 éves, az adaptív probléma megoldásban a 16-24 éves korosztály követi, számolásban pedig a 35-44 éves korosztály teljesített a legjobban, megelőzve ezzel a fiatalabb korosztályokat. Ez azt jelenti, hogy egy olyan időszakban tehát, amikor a világ egyre összetettebbé válik, a magyar felnőttek 32,5% a szövegértésből, 28,8% a számolásból, 37,2% adaptív probléma megoldásból nem rendelkezik olyan készségszinttel, amely szükséges a társadalmi és civil életben, valamint a munkaerőpiacon való eredményes boldoguláshoz. Magyarországon azonban mintegy 2 millió felnőtt nem rendelkezik az alapkompetenciák megfelelő szintjével, ami nagyon komoly társadalmi és gazdasági kockázatot jelent. És azt is fontos megjegyezni, hogy ezek a készségek azért rendkívül fontosak, mert nem helyettesíthetőek mesterséges intelligenciával, ugyanakkor elengedhetetlenek a mesterséges intelligenciával támogatott eszközök helyes és tudatos használatához. A magasabb iskolai végzettséggel rendelkezők előnye sem annyira egyértelmű, főleg nemzetközi összehasonlításban. Ez a dia azt mutatja, hogy a felsőfokú iskolai végzettséggel rendelkező magyar felnőttek a szövegértés és az adaptív probléma megoldó képességet mérő felmérésen például rosszabbul teljesítettek, mint a finn középfokú végzettséggel rendelkezők. A középfokú végzettséggel rendelkező finn felnőttek szövegértési képessége nem csak Magyarország, de másik 18 ország felsőfokú végzettséggel rendelkező felnőttjeinek teljesítményét is felülmúlja, ahogy ezt a piros vonal mutatja. Ez mindenféleképpen az oktatás hatékonysági problémáira hívja fel a figyelmet. PIAK adatai azért is nagyon fontosak, mert makrogazdasági szinten kulcsfontosságú előrejelzői a gazdasági növekedésnek, elsősorban a munkatermelékenységre gyakorolt hatásokon keresztül. A magyar munkatermelékenység szintje alacsonyabb az uniós és a régiós átlagnál, a hazai munkatermelékenységi mutatókból képzett átlag az uniós szint 64%-án áll, ezzel az uniós rangsorban Magyarország a 24. helyen áll. Az innováció, a munkatermelékenység és a gazdasági fejlettség egyik legmeghatározóbb motorja. 2023-ban Magyarország innovációs hatékonysága az Európai Uniós átlag 55%-át érte el, míg 2019-ben például ez még 60%-on állt, tehát nemzetközi összehasonlításban Magyarország innovációs hatékonysága csökken, vagyis az innovációs ráfordításoknál nagyobb mértékben mérséklődtek az eredmények. És végül nézzünk néhány tanulságot. A 2000-es évek mozgalmas és aktív évek voltak, amelyek olyan dinamikát hoztak a felnőttképzési rendszerbe, amelyre lehetett volna építeni, ugyanakkor állandósult a projektalapú gondolkodás és fejlesztés és finanszírozás, és ezeknek az eredményei sajnos nem épültek be rendszer szinten a felnőttképzésbe. Az adatok alapján azt is látjuk, hogy a tanulásban való részvétel mennyiségi növekedése önmagában nem biztosítja
a gazdasági és társadalmi alkalmazkodó képesség javulását, tehát nem az oktatás mennyisége, hanem annak minősége és gyakorlati hasznosíthatósága bír valódi jelentőséggel. Az oktatás színvonala döntő hatással van az egész társadalom minőségére és a gazdasági növekedés ütemére, és Magyarországon a gazdasági növekedés üteme nyilvánvalóan több más tényező mellett a lehetségesnél rosszabb oktatási minőség következtében jelentősen elmarad a fejlettebb, jobb minőségű oktatással rendelkező országok között. És azt is fontos megjegyezni, hogy az oktatásba történő beruházás az oktatáson kívüli szakpolitikai területeken is megtérül, hiszen a magasabb végzettségűek, a képzettebbek, magasabban foglalkoztatottabbak, nagyobb életjövedelmet tudnak elérni, egészségesebb életet élnek, és ez pozitív hatással van a társadalmi felzárkózásra és a térségfejlesztésre is. Én megpróbáltam összeszámolni, hogy 2004 óta Magyarország mennyi forrást kapott az Európai Uniótól. Ezt nagyon nehéz megbecsülni, hiszen erre nincsenek explicit adatok, az állami számvevőszék jelentéseiből, az operatív programokból lehet ezeket összegyűjteni és megbecsülni ezeket az adatokat. Az én becslésem szerint, és lehet, hogy ez az adat nem teljesen pontos, de nagyságrendileg mindenféleképpen megfelelő lehet, körülbelül 80-85 milliárd euró fejlesztési forrást kapott az Európai Unió költségvetéséből, és ebből körülbelül 5 milliárd euró lehetett oktatásfejlesztésre fordítani. Tehát nem a pénz hiányzik a felnőttképzési és egyáltalán az oktatási rendszerből, hanem sokkal inkább a szakértelem és az autonómia és a felelősségvállalás minden szinten, beleértve a szakpolitikát, a szakmai szervezeteket és a szakembereket is. Fontos lenne a kutatás és adatalapú és szakmailag megalapozott döntéshozatal. Szintén nélkülözhetetlen egy koherens nemzeti készségstratégia megalkotása, ugyanis hiába vezetünk be új eszközöket a felnőtt képzésbe, hogyha azok nem kapcsolódnak más eszközökkel, és nem egy koherens lifelong learning stratégiába, vagy egy nemzeti készség stratégiába integrálódnak be. Szintén fontos lenne a szakpolitikai döntéshozatal és a tudományos diskurzus közötti kapcsolat, és a társadalmi konszenzus, hogy mi is a felnőtt képzés célja. Nélkülözhetetlen, és sajnos a mai napig nem valósult meg, a minőség és a felnőttképzés tényleges minőségét meghatározó indikátoroknak a kidolgozása. Nagyon gyengén állunk a képzésfejlesztési és andragógiai módszertani kultúrában, és hiányzik a szakemberképzés, miközben a minőségi oktatás kulcsa a minőségi oktató, és nélkülözhetetlen lenne, hogy tehetséges, szakmailag, módszertanilag és emberileg felkészült oktatók tanítsanak a felnőtt képzésben. És nézzünk néhány perspektívát. A felnőttképzés modernizációja, a készségek fejlesztésének stratégiai kezelése és a társadalmi felelősségvállalás erősítése révén reális esély kínálkozna arra, hogy az ország közelebb kerüljön a nemzetközi élmezőnyhöz. Ehhez azonban szükséges, hogy a rendszer valamennyi szereplője felismerje, hogy az oktatás és képzés, beleértve a felnőttképzést is, gazdasági erőforrás, amely nem mellékszereplője, hanem kulcsszereplője egy ország társadalmi, gazdasági és kulturális jövőjének.
Fontos lenne a hatékonysági problémák mögött álló komplex okok feltárása és az oktatáspolitikai beavatkozások és azok hatásainak értékelése, kutatások indítása, monitoring adatokra alapozott döntéshozatal, és az őszinte érdemi párbeszéd és összefogás és elköteleződés a felnőttkori tanulásban érdekelt valamennyi szereplő között. Rendkívül szükséges lenne az alapkészségfejlesztés, prioritásként kellene, hogy megjelenjen minden képzési szinten és formában, és fontos szem előtt tartani, hogy adaptív, célcsoporti sajátosságokra, egyéni szükségletekre és élethelyzetekre szabott, komplex felnőttképzési programokra van szükség, és a szakemberképzés mindehez nélkülözhetetlen. Magyarország előtt két lehetőség áll. A jelenlegi kihívások konzerválása, vagy azok lehetőségként való kezelése. A felnőttkori tanulásba és készségfejlesztésbe fektetett erőforrások nem költséget, hanem befektetést jelentenek a versenyképességbe, a társadalmi jóllétbe és a következő generáció sikerébe. A jövő azon múlik, hogy képesek vagyunk-e adaptív, bizonyítékokon alapuló szakpolitikát kialakítani, amely egyszerre szolgálja az egyének tanulási szükségleteit és a gazdasági versenyképességet, és hosszú távon képes növelni a humántőke minőségét. Ehhez megvan a hazai szakértelem, hiszen nagyon sok jó felnőttképzési szakemberünk van, akik képesek arra, hogy stratégiát alkossanak, és a stratégiai célkitűzések eléréséhez vezető utat meg tudják tervezni és meg tudják valósítani. A kérdés, hogy szakpolitikai szándék és akarat is van-e hozzá. Köszönöm szépen a figyelmet!